Valamikor 1995 elején két idős budapesti férfiú jelentkezett be Kerti Katalin akkori polgármesterhez az 1956-os forradalom tatai eseményeit bemutató könyvük kiadása ügyében. A beszélgetésen, mint a téma jövendőbeli ügyintézője, én is jelen lehettem. Dr. Németi László ügyvéd és Fakász Tibor nyugalmazott középiskolai tanár, mert hogy ők voltak a fővárosi vendégek, arra kérték Tata polgármesterét, hogy tétessen közzé felhívást a forradalommal kapcsolatos helyi emlékek felkutatására, és amennyiben lehetséges, önkormányzati forrásból finanszírozza a már készülő könyv kiadását. Nagyon megmaradt emlékezetemben, hogy mindketten milyen szerények, udvariasak és kedvesek voltak. Akkor még csak ennyit tudtam róluk, és még kevesebbet a tatai 56-ról. Fakász Tiborról lassan-lassan derült csak ki számomra, hogy bár Budapesten él, tatai kötődése is van. A piarista gimnáziumban végzett. 1956-ban a Kisbéri gimnáziumban volt történelemtanár, és őt is bebörtönözték a forradalomban vállalt szerepe miatt. Majd a kényszerűen fizikai munkával töltött évek után, mivel Tatára nem sikerült neki, Várpalotán tudott elhelyezkedni általános iskolai tanárként. A könyv nyomdába adása körüli teendők elvégzésében kettejük közül ő vett részt aktívan. Meglepett, hogy mennyi mindent tud a nyomdai munkákról. Kitartó volt és hajthatatlan. De meg is lett az eredménye. 1996-ra, a forradalom 40. évfordulójára rendben elkészült a könyv, amit én magamban csak a Bordó 56-os könyvnek nevezek. Mert hogy 10 évvel később egy újabb kötet is született, a Kék 56-os könyv. Az első, a Bordó könyv borítóján dr. Németi László neve szerepel szerkesztőként, a második könyvön, a Kéken pedig Fakász Tiboré, aki addigra már több Komárom-Esztergom megyei település 1956-os történetét is megírta. Jól van ez így. Mindketten megtették, amit kellett. Dr. Németi László az 1956-os Tatai Nemzeti Tanács elnöke volt. A forradalom napjaiban kelt naplójegyzetei fontos történeti források. 1956 után ő is börtönbe került. Kiszabadulását követően az 1960-as évek végéig nem helyezkedhetett el jogászként. Fizikai munkát végzett. Nyugdíjazásáig vagy nyugdíjasként is vállalati jogtanácsosként dolgozott. Csak 1991-ben, 42 évvel diplomája megszerzése után lehetett ügyvéd szülővárosában, Budapesten. 2004-ben hunyt el. Tatán a Kossuth téren az egykori bíróság épületében lakott a Németi család. Dr. Kálmán Attila igazgató kezdeményezésére 2006 óta emléktábla őrzi dr. Németi László nevét az épületen, ami napjainkban a Református Gimnáziumnak ad otthont. Fiai évről évre részt vesznek az október 26-án rendezett sétálós megemlékezéseinken. Tiszteletre méltó, ahogy ápolják édesapjuk emlékét. Mint kiderült, dr. Németi László és édesapám szakmabéliként ismerték egymást, talán még az 50-es évekből. Számomra ez is megkönnyítette a két tekintélyes férfival való kapcsolatteremtést. Egyszer még a lakásunkon is jártak, erre máig büszkén emlékszem. Később Fakász Tibor-féle családi barát lett nálunk, nagyon tanulságosak voltak a beszélgetéseink. Hálás vagyok érte a sorsnak, hogy megismerhettem mindkettőjüket.